maga? Bibó István vagyok, a Nagy Imre kormány államminisztere. Tehát fasiszta? Nem vagyok fasiszta. Akkor kommunista? Nem vagyok kommunista. Akkor fasiszta. Számunkra csak kétfajta ember létezik. Egy, kommunista, aki velünk van. Kettő, fasiszta, aki gyűlölt ellenségünk. Nagy Imre államminisztere, amikor a parlamentbe ment, ott volt még minden. Itt mindenki csak kifele megy. Hol van a kormány? Kérdeztem Tildit, aki közölte velem, hogy Losonczy Géza és Nagy Imre elmentek a szovjet követségre tárgyalni. A többi miniszter be se jött. Ezt maga írta 1956. november 4-én. A világ színe előtt visszautasítom azt a rágalmat is, mintha a dicsőséges magyar forradalmat fasiszta vagy antiszemita kilengések szennyezték volna be. A harcban osztály és felekezeti különbség nélkül részt vett az egész magyar nép, s megrendítő és csodálatos volt a felkelt nép emberséges, bölcs és különböztetni kész magatartása, mellyel csupán a leigázó idegen hatalom és a honi hóhérkülönítményesek ellen fordult. A néhány napig napirenden volt utcai igazságtételeket, valamint ókonzervatív politikai erőknek minden fegyveres erőszak nélkül való jelentkezését az éppen megalakult kormány rövid úton megszüntethette volna. Az az állítás, hogy evékből óriási idegen hadsereget kell az országba behívni, komolytalan és cinikus. Éppen ellenkezőleg, e hadsereg jelenléte a nyugtalanság és a zavargások legfőbb forrása. Isten óvja Magyarországot! Kik ismerték ezt a nyilatkozatot? Bakos Ferenc és általa azok az újságírók, akiknek telefonon keresztül felolvasta. Nevezze meg konkrétan a lapok szerkesztőit. Bakos nem említette, kiket hívott fel, ha említette, elfelejtettem. Ön miben értett egyet Nagy Imrével? A szocialista vívmányok fenntartásával, a demokratikus szabadságjogok biztosításával. Mit ért ön szocialista vívmányokon? A nagyipar, a bankok és a bányák államosítását. Minden olyan intézkedést, ami a kizsákmányolást megakadályozza. A parasztok magántulajdonát megvédi. Ellenzi a szovjet mintájú bolgozósítást. Igen, hiszen a parasztemberből nem lehet újra jobbágyot csinálni. A parasztember szorgalma, szerzésvágya és szaktudása óriási érték. Az önvallomása szerint az erre forradalmárok ártatlan, becsületes hazafiak voltak. Igen. Hogyan értékeli utólag a május 4-i nyilatkozatot? Nem bántam meg, hogy megtettem, tisztában vagyok vele, hogy az események nem engedték, hogy jelentőségre jusson. Az önnyilatkozata megadta a lehetőséget az Amerikai Egyesült Államoknak arra, hogy fegyveresen megtámadjanak minket, mivel ön államminiszter volt. Az én nyilatkozatom kevesebb jogi alapot adott, mint Nagy Imre korábbi bejelentése. Tudta ön, hogy a Nagy Imre kormány már nem működik? Igen, tisztában voltam vele. Ön a szovjet kormány fegyveres segítségét úgy állította be, mintha a Szovjetunió megtámadta volna hazánkat. Én Nagy Imre korábbi nyilatkozatából indultam ki, és a szovjet akciót súlyosan helytelenítettem. Kinek küldte el a programját? Eredeti elgondolásom szerint a szovjet, francia, angol, amerikai, indiai és jugoszláv nagykövetségeknek, valamint a november 3-ai Nagy Imre kormány tagjainak. Mikor merült fel önben, hogy az amerikai nagykövetséggel felvegye a kapcsolatot? November 4-én, amikor úgy láttam, hogy a kormánykoalícióra már nincs kilátás. Miért mentek el az indiaiakhoz? Bennük bíztunk. Ráveszik a Szovjetuniót, hogy változtassa meg Magyarországgal kapcsolatos álláspontját. Milyen célból kezdte el írni a Magyar Helyzet és Világhelyzet című cikkét? Az októberi események tanulságait kerestem, és azt, hogy ezek az események hogyan függenek össze a világpolitikai eseményekkel. Bűnösnek érzi magát a fennálló törvények alapján? Bűnösnek tudom magam, az 1949-es évi alkotmány még érvényes. Szerintem
Az 1949-es alkotmány már 1956-ban megsemmisült. Apa, te börtönőr voltál, mikor Bibó István a büntetését töltötte. Ott a sötét pincében egész nap csak dolgozott. Hát a börtön nem a legvilágosabb, de azért azt ne képzeld, hogy egész nap szenetlapát volt. Hát akkor mesélj róla! Mit csinál Bibó István, mikor nem dolgozott? Például volt a börtönben egy nagyon ütődött kis cigány, akit megtanított írni. Szappamba vésték a betűket, papírceruzát nem volt szabad tartani. A cigány vigyorgott és vihogott, amikor egy-egy betűt megtanult. Később átkerült a vasalóüzembe. Bántották, meg cigány, meg mafla, mert ügyetlen volt. Egyszer annyira felbosszantották szegényt, hogy elsírta magát. Vigyék őt vissza a Bibó Pista bácsihoz, mert ő a világon a legrendesebb ember.